Sok szeretettel köszöntöm ismét az AMA Podcast nézőit, én Vajdics Ádám vagyok, és majd nagyon különleges adással fogunk jelentkezni, hogy megígértük a korábbi podcastünkben, amikor is Karen Strassmannel és Vince Chaffinnel készítettünk interjút Vint Gáborral, az AMA vezetőjével közösen. Akkor ugye a Women hétvégének a beharangozójáról volt szó, ahol férfi és nő közösen fog dolgozni, együtt fog működni, és a mélyére mennek önmaguknak, a tudatosságnak, a gyakorlatoknak, és hogy Magyarországra hozták Kerenék és Vincék ezt a típusú megközelítést, erről beszélgettünk akkor Gáborral. Gábor már nincs velünk, majd azt is elmondjuk, hogy miért van így, viszont itt van velünk Keskeny Móni, Fekete Erika, illetve Viri Viktor. Szervusztok! Sziasztok! Ti részt vettetek ezen a 3 napos, 4 napos eseményen, és hát ma este azért jöttünk össze, hogy egy kicsit a nézőinkkel, a hallgatóinkkal megosztjuk az ezzel kapcsolatos tapasztalásaitokat. Szeretnénk, hogyha minél ismertebbé válna az a munka, amit az AMÁN belül csinálunk, képviselünk, úgy a férfi, mint a férfi és női oldalt figyelembe véve. Úgyhogy köszöntelek titeket a mai adásban, hálásan köszönjük, hogy elfogadtátok a felkérést Gábortól, hogy egy kicsit osszátok meg a nézőinkkel, a hallgatóinkkal, hogy bennetek mi jött föl. Úgyhogy mielőtt belevágunk mélyebben, arra kérnélek titeket, és akkor kezdve Mónival, hogyha lehet így kört menni, hogy egy picit mutatkozz be kérlek egy-két gondolatban, illetve akkor rögtön fel is tenném az első kérdést, ami akkor így menjen körbe, hogy mi az, ami hívott titeket erre a hétvégére elsősorban, tehát mi volt az érzet, ami miatt úgy éreztétek, hogy ezen érdemes, vagy szükséges részt venni, vagy talán egy erősebb inspiráció is volt? Keskeny Mónika vagyok, és alapvetően nyomdamérnök, tehát mi keresnivalóm van nekem ott. A 40. születésnapom után végeztem el családállítói tanfolyamot 2-szer Dr. Agócs Gabriella pszichiáternőnél, és utána pedig Gáborral, az AMA-nak a vezetőjével, és nem tudom én, magyarországi megteremtőjével 4 évet jártunk egy testorientált képzésre, és a Gábornak a férfi erőbe való beleállása, az azzal való foglalkozása, az mindig érdekelt, és ő sokat beszélt a mentoráról, Vince-ről. Én ugyanezt el tudtam mondani, hogy nekem, mint mentor, Dr. Agócs Gabriella, és akkor volt egy ilyen nagy egyezés, hogy mindkét ember honnan jön, hol van most, mit kaptunk tőle. És én azt mondtam, hogy a leges-legelső ilyen programon, amikor itt lesz a Vince, akkor szeretnék itt lenni. Na most ennek volt 2,5 éve. És amikor jött, akkor én mentem is. És akkor valóra vált ez az elképzelés, hogyha jól hallom. Tehát nem volt kérdés. Volt benned egyfajta ilyen szakmai kíváncsiság is? Nem nevezném szakmai kíváncsiságnak, hanem azt gondolom, hogy valahogy inkább egy ilyen eredeti keresése, amikor maga a személy hiteles valamilyen szempontból, és azt tesz kíváncsivá arra, amivel ő foglalkozik. Tehát aki képviseli ezt. Így van, és jelen esetben a Gábor. Így van, jelen esetben a Gábor. Igen. Köszönöm szépen, Moni. Era, téged mi hívott ebbe a hétvégébe? Köszi. Hasonlókat is tudnék mondani, mint Móni. Én is testtudatorientált terápiákkal foglalkozom, kezdve gestaltterapeuta képzés, előtte még ilyen tantrikus és sámanisztikus beavatások, itt kapcsolódtunk a Gáborral, aztán egy Heart and Sexuality terapeuta képzés, és az utóbbi 4 évben a Móni és Gábor csoporttársaként az ICD terápiás képzés. Ez mind a test oldaláról fogja meg a gyógyítást, és ugye dolgozom terapeutaként is, meg hát azt is hozzá kell tenni, hogy mi is ugyanolyan emberek vagyunk, tehát mi is folyamatosan dolgozunk a saját történeteinken, tehát nincs olyan, hogy valaki kész, csak mindig a spirál valamelyik másik szintjén nézel rá a dolgokra, és ugyanúgy, mint Móni, engem is érdekelt, hogy milyen a Gábor férfi csoportja, hogy milyen az a tanító, akit ő hív. Ugye én is tanultam Native American mesterektől, meg Hawaii mesterektől, és tudom, hogy ilyenkor milyen nagyon jó immerzív folyamatok vannak, tehát úgy belehúznak rendesen a mélyébe, és nagyon kíváncsi voltam én is, hogy milyen a Gábor által elindított folyamat, milyen az ő mestere, bíztam benne, tehát hogy ez a bizalom volt, ami igazából odahívott, és az árnyék téma is, hogy ránézzünk az árnyékunkra.
És akkor ti is érkeztetek, ha jól értem, egyrészt egyfajta ilyen szakmainak feltétlenül nem biztos, hogy nevezhető, de kíváncsisággal, illetve hitelesek voltak azok számotokra, akik ezt az egészet elindították itt Magyarországon, és ugye Vince is csatlakozott. Egy kicsit majd arra hívlak titeket itt a podcast további részeire, hogy egy picit ezekkel az alapvető, a ti személyeteket érintő kérdések, amikkel megérkeztetek oda azon túl, hogy ez a hitelesség már adott volt számotokra, hogy majd arra kérlek titeket, hogy erről is egy picit beszéltek, ha nem titok, és persze megosztható a nézőinkkel. És egy picit, bocsánat Viktor, még visszautalnék az Erika által elmondottakra, hogy azért szükséges most nélkülöznünk Vint Gábort, mert ahogy te is mondtad, hát ő most jelenleg az Egyesült Államokban van, és azt az utat járja és folytatja, amit már nagyon sok éve elkezdett, úgyhogy ő is most éppen képzi magát, és éppen a mélyére megy a folyamatoknak, hogyha igazak a hívek. Úgyhogy várjuk majd őt vissza szeretettel újabb és újabb tapasztalásokkal, és számunkra is hasznosítható dolgokkal. Viktor, hozzád fordulnék, hogy téged mi hívott a Women hétvégére, és mi az, amivel odaérkeztél? Sziasztok! Én önző érdekek miatt mentem a női-férfi hétvégére. Nem végeztem előtte semmilyen önismereti kurzus, vagy bármi ilyesmit. Annak ellenére, hogy 40 éves vagyok, és 4 éves korom óta harcmészettel foglalkozom, karate, kickbox, thai-box edzéseket tartottam, illetve ebben versenyeztem. Ilyen szempontból folyamatosan az önfejlesztés, a testem, a lelkem, a mentális képességemnek a fejlesztés, az folyamatosan az önképzésem, az életem része volt. De mégis bizonyos helyzetekben ez jó volt, bizonyos helyzetekben pedig nem volt elég. És itt vagyok 40 évesen, és bár egész életemben az volt a fontos, hogy 40 éves koromra 3 5 gyerekkel, egy családdal, egy feleséggel, egy gyönyörű szép házban élünk boldogan, még vagy 100 éves korunkig. Ennek ellenére itt állok, hál' Istennek van egy nagyon egészséges, szép gyermekem, viszont egyedülálló apaként vagyok, hál' Istennek nagyon sokat vagyok vele, és az életem bizonyos területei nem mozogtak arra, mert szerettem volna. Gábor személye volt az, ami ugye a bizalmat megadta, ugye a férfi körben járok most már 2 éve, és ez nagyon sokat adott. És én azért mentem el, hogy nem tudtam, hogy miért nem jön össze, annak ellenére, hogy a cél az megvan, az tiszta, de láttam azt, hogy felelősséget vállaltam azért, hogy én magam vagyok, aki ugye bevonza azokat a kapcsolatokat, azokat az élethelyzeteket, és erre szerettem volna rálátni és boldogulni. A másik dolog pedig az, hogy megismerjem a nőket, hogy ők hogyan gondolkodnak egy párkapcsolatban. Illetve a másik nagyon fontos, hogy azért is szeretném magam rendbe tenni, hogy apaként, hogy akkor tanítom a gyermekemet, amikor nem tanítom, és ő másolja majd az én mintámat, és én szeretném, hogy jót másolna. És ez volt az egyik ilyen fő indokom, amiért elmentem. Hát azt gondolom, hogy ez egy megalapozott indoknak is nevezhető érzés és kombináció. Egy picit arra hívnának titeket, és aki úgy érzi, válaszoljon bátran, most nem feltétlenül körbe megyünk, hogy ugye mikor megérkezik az ember egy ilyen hétvégére, vagy egy ilyen eseményre, azért dolgozik már előtte is benne nyilván egyfajta kíváncsiság, vannak kérdések, kérdőjelek. Mit éreztetek akkor, amikor megérkeztetek ebbe a térbe? Tehát amikor a férfiak és a nők ott egyszerre csak hirtelen együtt lettek, ha jól tudom, több mint 20-an voltatok, vagy hát ilyen 20-as létszámban voltatok, hogy mi volt az első, ami így feljött, amikor beérkeztetek ebbe a térbe, ahol a tábor zajlott? Kezdtem én. Én egyrészt azért is mentem, hogy fejlődni vágyó, nyitott férfiakkal találkozzam, és hogy az árnyék munkát egy ilyen biztonságos közegben tudjuk csinálni. Úgyhogy rögtön az elején méregettem, hogy na, vajon ez oké lesz-e? És pont a Viktor volt, aki aztán odajött, és megkértem, hogy segítsen a csomagjaimat behozni, mert hogy műtét után voltam, és nem emelhettem, és pillanatok alatt persze természetesen segített, tehát hogy ez már egy ilyen nagyon jó leső gesztus volt, hogy na, itt lehet számítani a férfiakra. Ez már önmagában szerintem egy jó dolog, mert bár nagyon hétköznapinak tűnik, de talán ez is a lényeg, hogy ez a közös munka, az együttműködés férfi és nő között az valóban természetes, gördülékeny és olyan mélységű legyen, ahol tényleg, ahogy te is fogalmaztál, és ez az amának is egy alapvetése, hogy biztonságos környezetben tudjunk magunkon dolgozni, és látni a férfit és a nőt együttműködni, az azt gondolom, hogy biztos, hogy egy kiváló élmény lehetett. Sajnos én nem voltam ott, de furdál nagyon a kíváncsiság. Mennék egy olyan kört, és akinek van kedve, hogy... Erre lehet majd még válaszolni? Hogyne, nyugodtan. Azért mondom, hogy bátran. Akkor itt erre válaszolnék most. Nekem ugye AMA tapasztalatom volt. 2 év járok a férfi körökbe, voltam már táborban, járok körökbe és zárt körökbe. Nagyjából megvan az élmény,
hogy egy biztonságos férfi közegben milyen energiákkal hogyan tudunk ugye együttműködni. És én ezzel a bizalommal, ezzel a lelkesedéssel mindig 100%-osan belerakom magamat mindenféle gát nélkül, hogy jól érezzem magam, illetve hogy tudjak dolgozni, elég mélyére tudjak menni, és át tudjam élni azt, amit át kell élni. Viszont megjelentem, és nők voltak jelen, abban a pillanatban észrevettem, hogy fölvettem egy viselkedési formát, nem direkt, egy állarcot, ami nagyon negatív értelem, ezt nem éltem meg negatívan, de abszolút egy egyfajta robotüzemmódba viselkedtem nők előtt. Nem is fértem hozzá, egyszerűen egy ilyen fémesebb férfi energiába álltam bele, ami kicsi, és az volt a legijesztőbb ebben, hogy magammal, azt éreztem, hogy a körökhöz képest én magammal nem voltam egyébként kapcsolatban, hanem inkább távolabb voltam magamtól, távolabb voltam a nőktől, és valahogy egy ilyen fémes viselkedési formám volt. Ez volt az első ilyen jellegű dolog, és akkor én belecsapnék a közepébe, hogyha lehet. Nevelt az ember máshol dolgokat. Ugye nem úgy születünk, hogy valamit tudunk, és látunk szülőktől, más férfi mintákból, hogy hogyan vagyunk magunkkal, férfiakkal, nőkkel. És nagyon érdekes, hogy én ahonnan jövök, ott az volt, hogy ez például akár a nők vadászás, vagy akár az, hogy párkapcsolatkeresés, vagy bármi ilyesmi, és ebben a női táborban nagyon jó volt azt megélni, hogy együtt tudunk dolgozni nőkkel úgy, hogy nincs vele dolgom, mint férfi. Tehát a férfi-női energia az nem azt jelenti, hogy férfi-nő, mint ilyen jellegű, ha ilyet kimondhatok. Ez nem egy párkereső tábor. Nem egy párkereső, nem egy jellegű szexuális dolog, hanem abszolút megérezni azt a férfi energiát, ami férfi energia, azt a női energia, ami női energia, és ez nagyon-nagyon jó volt, nagyon sokat adott. Ez az első ilyen megtapasztalás volt ilyen szempont, és teljesen másképp nézek azóta magamra, a férfi társakra, és akár a női társakra, úgyhogy nagyon jó volt. Lehet mondani, egy picit talán egy ilyen laboratórium, nem? Hogy hogyan tud tisztán kapcsolódni egy nő és egy férfi energia, talán érdekek nélkül, vagy pont abból a szándékból, hogy egymással kiegészítve dolgozzunk, Móni. Ami szerintem azért kimondottan ennek az amának a jellegzetessége, vagy eszenciája. Tehát a megérkezésnél és a folyamatokhoz kapcsolódva én is csak azt tudom elmondani, hogy az ember-ember minőség találkozik. És a férfinak nem ezt a feminin, legyengített, agressziómentes, a pozitív agressziót is kiölt minőségével találkozunk, hanem férfiakkal, akik ott vannak a legtisztább szándékkal, hogy minél inkább a saját jelenükben, a saját valóságukban, és ugyanezt adják a nők is, hogy így dolgozzunk együtt. És ez nagyon-nagyon jó volt, mert sok helyen lehet együtt dolgozni, férfiak, nők együtt, csak nagyon kevés hely van, ahol a férfi tényleg a helyén van, miközben dolgozik magán. Mindenféle olyan dolgot várunk már el szegényektől, amit nem biztos, hogy kéne. És itt ez helyén volt. Ez nekem például nagyon jó volt megtapasztalni. És ettől csak ugyan senkinek nem jut eszébe nőciskedni, vagy pasiskodni. Tehát ennek nincs valahogy ott helye. Nem. Ez a legtisztább szándék, amit mondtál, ez egy ilyen nagyon kulcs szó volt itt, hogy mindenki azért ment, hogy a legtisztább szándékkal kicsit magába mélyre ásson, nem is a másik tükrében is lássa. Önmagunk felé megyünk ilyenkor, csak az a szerencsés helyzet áll elő, és ezt talán érdemes hangsúlyozni, hogy ugye Magyarországon ez a típusú munka, akár a férfi munka, akár a női munka, akár ennek a mondjuk úgy, hogy kóprodukált változata, ez egy nagyon ritka dolog, amennyire én tudom. Vannak különböző lehetőségek erre nyilván, de ilyen minőségben, amiről most beszéltek, amit kihallok abból, amit mondtatok, úgy tudom, hogy ez nem jellemző még itthon, és reméljük, hogy ennek azért lesz folytatása. Hogy mitől nem jellemző, most ezt próbálom, bár nem kérdezted, hogy mitől nem jellemző. Nagyon jó a nyers valósággal dolgozni, és ebben a Vince is, és a Gábor is. Azt gondolom, hogy nagyon, nagyon a talajon állnak. A nyers valóságnál nincs több. Pont. Tehát nem kellenek ideológiák, nem kellenek elképzelések, nézzük meg azt, ami van. És ettől hiteles ez. Tehát nem csak a módszer, mert a módszert is nehéz szerintem néven nevezni, de megkísérelhetjük később, hanem mindig csak ugyan a személy hozza be azt a minőséget. Másodlagos a módszer. Ez az én meglátásom. Elindul egy ilyen hétvége, megérkeznek férfiak és nők, és elkezdődik a közös munka. Ennek nyilván, ahogy beszéltük, egy biztonságos tér ad otthont és egy gyönyörű környezet, ugye Dunabogdányban. Azt mindenkinek javaslom, akár a következő férfi tábor, akár a következő Women hétvégére, hogy mindenképpen kapcsolódjon, csatlakozzon, mert tényleg lenyűgöző maga a helyszín is.
És rögtön a közepébe vágnék, és aztán innen, ha egyetértetek, majd menjünk tovább, és bontsuk ki egy picit, hogy nektek mi volt ezen a hétvégén a legmeghatározóbb élmény, tehát amiről úgy gondoljátok, hogy ha most visszaidézitek, akkor az volt az, amit így utólag, tudom, hogy kicsit nehéz, mert eltelt már 1-2 hét, de hogy mégis mi az, ami a leginkább ezt a hétvégét számotokra emblematizálta. Nekem 2 is volt, ami így kiemelkedik, és még így az előző kérdéshez is visszakapcsolódva, tehát női csoportok vannak szerte-szét az országban. Már vannak férfi csoportok is, de hogy így összeengedve a 2, tehát már önmagukon dolgozott nők és férfiak egymással szembe, ilyen, ez azért ritka, vagy talán nincs is. És nekem például személy szerint az volt az egyik meghatározó élmény, hogy kiállni egymagam, ugye mögöttem a nők, szembe az összes férfi, és kimondani a tinédzserkori sérüléseimet, és haragomat a férfiaknak, akik szembenéznek, és az erőmet is megmutatni, és egyszerűen ott jelen lenni ebben a pillanatban. És ez inkább, bocsánat, ha kérdezhetek még ide, hogy ez inkább egy fájdalmas, vagy egy felszabadító élménynek írnád le? Vagy ennek a vegyes vágotja? Hát ott abban a lépésben inkább fájdalmas volt, utána voltunk felszabadító az utóérzés, hogy például ezt elbírták a férfiak, hogy ettől nem ijedtek meg, hogy nem estek kétségbe. Tehát, hogy ezt az energiát elbírták viselni, amiben azért volt hibáztatás is, volt harag is, volt fájdalom is, volt jó tanács is, tehát sok minden volt benne, és ennek volt másnap egy másik fokozata, amikor ugye a workshop vezető válaszolt a mindenki által kitett helyzetekre, és behozott egy olyan helyzetet, ahol fogadalmat vállaltunk, a férfiak fogadalmat vállaltak, hogy fognak bánni a nőkkel, és aztán persze a nők is, hogy fordulnak a férfiak felé. És ez a fajta férfi fogadalom, ez ilyen nagyon gyógyító volt. Most is. Most is éppen dolgozik, ha jól látom rajtad, és nagyon-nagyon köszönöm, hogy ilyen mély élményt is megosztasz a nézőinkkel és velünk. Iszom is egyet. Egészségedre. És valóban, ahogy most éljük a világunkat, a férfiak és a nők együttműködése a hétköznapokban, akár egy párkapcsolatban, ugye rengeteg sok félreértés, ahogy én tapasztaltam legalábbis az eddigi életemben, ugye a kommunikációs síkok egymástól való eltávolodása, illetve az, hogy az egyenes kommunikáció is nagyon ritka és roppant félelmetes. És feltételezem, hogy talán ezért is egy nagyon nagy élmény, amikor megoszt az ember, akár férfiként, nőként, ugye a másik nem felé, akkor ott egyszerűen csak egy biztonságos fogadó oldal van ítélkezésmentesen. Ez egyet tudok érteni, hogy ez egy óriási élmény lehet. Köszönöm szépen arra. Köszönöm, és ha már a harmadikat mondom, ugyanígy meghallani a férfiaknak is az ő fájdalmukat, meg sérülékenységüket, ugyanebben a settingben fordítva. Tehát, hogy ők mondják ki egyesével a nőknek, akik csak hallgatják és látják. Tehát, hogy ez is egy ilyen elementáris erejű élmény volt. Talán mindkét nemben egy kicsit demisztifikálódik a másiknak a helyzete. Igen. Aztán átengedem a szót a többieknek is. Ahogy jól esik. Én szeretnék visszacsatolni erre az élményre, hogy a táborban mennyire jó látni azt, hogy a nők hogyan mennek végig folyamatokon, milyen tapasztalásuk van. Nekem az egyik legmeghatározó az volt, hogy látni egy nőben azt a kislányt, akinek van egy tapasztalása gyerekkorból, testvérétől, anyjától, apjától, vagy bárhonnan máshonnan, és hogy azt hogyan viszi végig akár 10-20 éveken keresztül, és az milyen hatással van most rá akár egy párkapcsolatban, vagy akár az életében. És ezt látni, mögé látni, ez egy nagyon jó helyzet volt, egy megértést adott. A táborra még annyit visszatérve, hogy ugye karatézni, ugye én karatézom 4 éves korom óta, de karatézni énekórán nem lehet megtanulni. Tehát a táborban lehet csak olyan dolgokon dolgozni, ami a hétköznapi életünkben egyszerűen igény van rá, vagy inkább szükség van, remélem sok embernek lesz rá igénye, de szükség van rá, de nincsen meg a tere, és itt a táborban van. És csak szeretném így a nézőknek a kétségeit, vagy félelmeit eloszlatni, mert adott esetben lehet, hogy nekem is volt ilyen gondolatom, hogy ti ugye már régóta dolgoztok magatokon, és sok férfi is dolgozik régóta magán, de bárki jöhet ugye a táborba, tehát ez nem előfeltétel ennek. Ez egy óriási szerencse Amán belül, és óriási szerencse ezen a Women hétvégén is,
hogy vannak ilyen kvalifikált emberek, akik ennyire tudatosak már is tudják hozni azt, amit nyilván megvan a saját folyamatunk, de hogy bárkinek szívesen ajánlom, hogy átélje ezt, aki még soha életében nem volt semmilyen önismereti dolgon, működik a dolog, és ez az utolsó még, hogy az, amit ugye láthattunk, hogy attól tartom még igazán értékesnek, hogy benne megyünk bizonyos folyamatokba, felismerünk dolgokat, rálátunk dolgokra, olyan, mintha kapnék egy kulcsot egy ajtóhoz, ami egy teljesen másik világba, egy dimenzióba visz, ami eddig is ott volt, és nem csak egy sikú lesz az életem. És a jó hír az az, hogy én nem szeretem azt, amikor az ember, értsétek jól, kifizetek valami pénzt, kapok egy pár napos élményt, hazamegyek és fölrakom a polcra. Hanem itt az működik, hogy abszolút elindul valami, és a folyamat a tábor után működik. Tehát olyan, mintha kapnék egy új áramkört, és utána tudok vele még dolgozni, vagy kapnék egy új eszközt, és működik utána is a tábor. Úgyhogy nekem ez az egyik legmeghatározóbb élmény, hogy ráláttam a hölgyek életére, folyamataira, gondolataira. Ez nagyon-nagyon jó volt ebben a biztonságos közegben. A másik pedig az élményként, hogy a tábor az nem csak a táborig tart, hanem mai napig tart, és még hogyan működik tovább. És még akár előtte is, amikor eldöntjük, hogy részt fogunk venni. Móni, neked mi volt az, ami fel tudsz idézni, mint legmeghatározóbb Hallgattam élmény? most a Viktort, és akkor így az jutott eszembe, hogy ez a magándolgozót, meg szóval ezt most már szeretjük elmondani, mint hogyha valami nagy dolog lenne ez. Azt hiszem, hogy ha valaki őszinte, és a legnehezebb saját magunkkal őszinte lenni, és eljut oda, hogy valamin szeretnék változtatni, talán még fogalmam sincs, hogy min, akkor ez egy jó hely, mert ez akkor működni fog. Működni fog a tér, működni fog a helyszín, működni fog a módszer, működni fog minden. És hogy ez mennyire ilyen meglepően, tehát ugye említettem, hogy én úgy mentem, hogy a kíváncsiság vitt. Elsősorban meg volt egy ígéretem, hogy persze, amint itt a Vinsz, én megyek. És a legmegdöbbentőbb számomra az, hogy első este ott tüzeskedtünk, ugye ezt indiánék nagyon szeretik, állandóan tüzeskedtünk, mindig fusszagúak voltunk, és első este azt kérdezte a Vinsz, hogy most ebben a pillanatban mi van benned. És akkor én azt mondtam ott, hogy 27, rosszul számoltam, egy 28 évvel ezelőtti haláleset. És utána ez végigkísérte nekem a hétvégét, és volt is rá folyamatom, vagy nevezzük állításnak, vagy nevezzük pszichodrámának, mert minden elemet, mintha tartalmazott volna. Nem én forszíroztam, hogy legyen, de nagyon hálás vagyok érte, hogy volt. És nekem például ez nagyon megdöbbentő volt, hogy azonnal a semmiből így felütötte a fejét. És én mentem ezzel. Tehát több van ott, mint mi, akik összerakjuk. Több van ott, mint mi. Mi se vagyunk kevés, de még több van ott. Tudnak ilyenkor váratlan dolgok történni, és talán ez azt gondolom, hogy sokunkat nyithat meg, nekem legalábbis ez a személyes tapasztalatom egy férfi hétvége kapcsán, hogy az ember ugye már több ilyen férfi hétvégén részt vett, és hogy nagyjából tudjuk sejteni, hogy mi fog történni egy ilyen tábor során, akár egy ilyen vumáról is lehet az embernek egy halovány elképzelése, de aztán még akkor is, ha esetleg tudná az ember a forgatókönyvet, valójában egy csomó olyan dolog tud belül megtörténni, vagy hogy te is fogalmaztál, akár másik térből megnyílni bennünk, ami azért, hát hogy is mondjam, csak fölhozza a szenet a pincéből, ha lehet ilyen profán módon fogalmazni. Csak meglepetés van. Így csak van. meglepetés. Ez tudjuk, mi fog történni, csak nem sejtjük. Így van. Nagyjából így van. lehetne ezt valahogy leírni. Hogyha egy kicsit visszatérünk még ide, hogy meghatározó pillanatok, élmények ezzel a hétvégével kapcsolatosan, egy picit azt feszegetném, tudom, hogy már esett róla szó, de talán egy kicsit menjünk ebbe mélyebben, hogy milyen érzés volt nektek nőként, férfiként, nem csak az, hogy látni a másik nemet, hogy dolgozik, hogyan dolgozik önmagán, hogyan megy az árnyékaiba, hanem hogy nektek reflexíven mit mutatott meg a másik nemnek a munkája. Kezdeném, ha megengeditek most. Ha visszautaltok Móninak a folyamatára, nekem az a folyamat nagyon sokat adott, ami neked ott volt a táborba, anélkül, hogy így konkrétumot mondanék. Nekem az egyik problémám azzal van férfi-női viszonylatban, hogy azt gondolom én, azt tanultam, ez a tapasztalatom gyerekkorból egyébként, és ezt projektálom, ezért is megyek dolgozok, ne projektáljak olyat, ami nem biztos, hogy igaz, mert igazá válik, hogy a nő nagyon könnyen elengedi a férfit, ha gondol egyet, akármi miatt is. És nyilván nekem gyerekkorból jön édesanyja, édesapa olyan megtapasztalások,
És én úgy gondoltam, hogy egy nő nem erős. Egy nő nem tud választani, nem akar kitartani, és ez a tapasztalásom egy része, egy pici szűk világ, pici részére látok rá, de az a tapasztalásom, hogy mintha már a férfiak tartanák össze a családot, akár ez a saját tapasztalatom, és nem egyedül vagyok, és próbálok mindent megtenni, és a lényeg az az, hogy láttam a te folyamatodban például, hogy te 10 év után is, hogy akkor hogy voltál a férjeddel, most hogy vagy, akkor mi történt, és az, hogy egy nőben van ilyen jellegű társ szerep, ez engem gyógyított. Nekem ez egyik fő problémám, hogy nem tudok bízni, és nem azért, ez nem a nőkről szól, ez nyilván rólam szól, és ez nagyon sokat segített nekem a te folyamatod ilyen szempontból. A kérdés talán valami ilyesmi volt, ugye, hogy nők, férfiak külön, hogy én kíváncsi volt, nem vagyok nő. Nem tudom, ez így kiderült. És nem tudom, hogyan gondolkodik egy nő, erre meg rájöttem így 40 éves koromra, de jó volt látni, és gyógyultam abban a folyamatban, amiben így beletették magukat a hölgyek. Több ilyen is volt, de erre így kiemelve. Akkor azt gondolom, hogy folytatom én is, hogy én is egy másik folyamatról beszélek, hogy volt közöttünk egy fiú, aki éppen ilyen vállás előtt, alatt, benne, kicsit külön, és lehetett tudni is, hogy mi az, milyen belső problémája, működése választja el attól, hogy ő igazán benne tudjon lenni a házasságába. És ő mint egy ilyen férfiak által alkotott akadálypályán kellett, hogy átküzdje magát. Na most égnek is áll a karomon a szőr. Az az elszántság, az az erő, amivel neki ment, hogy elérje a célját, azt a nőt, aki egyébként a felesége. Azt olyan jó volt látni, mert mi nők meg egyedül érezzük magunkat, tehát hogy majd úgyis megoldom, tök mindegy, hogy kerékcsere vagy tönkrement a kazán, majd én jó megoldom, mert úgysem ér oda a férfi. És közben látni ezt, hogy ott van az a küzdelem, tehát akkor feltételezhetjük, hogy mindkét oldalról olyan hihetetlen erőket tudunk megmozdítani, csak valahogy olyan nagyon ügyesen elmegyünk egymás mellett, alatt, fölött. És nekem is nagyon jó volt ez, nem csak látni, hát úgy ordítottam, mint a sakál. Mert ilyenkor mindenki benne van a folyamatban, ki azzal, hogy bíztat, ki azzal, hogy ellentart. És tehát ezért mondom, hogy annyival többek vagyunk, mint egyesével, hogy ugye azt a szót használjuk, hogy gyógyító, de a legjobb minőségünk is jön ki ott, azt hiszem akkor. Igen, ez egy ikonikus folyamat volt. Én magam részéről szintén kevéssé tudok már bízni, mert hogy a legnehezebb élethelyzeteimben egyedül maradtam. És ezért erős is lettem, és meg is oldok mindent, de közben meg arra vágyom én is, hogy mégiscsak férfi legyen mellettem, aki időnként megfogja helyettem, és esetleg hamarabb, mint ahogy én megfognám a dolgok megoldását. És ezt azért nem... Tehát, hogyha az árnyék részemre nézünk rá, akkor nekem az volt a kérdésem magam felé, hogy mit csinálok én, hogy a férfiak nem fogják meg a nehezét a dolgoknak. Tehát, hogy így belekényelmesednek, hogy a végén mindig ott találom magam, hogy én viszem a családot, hogy én oldom meg a helyzeteket, és közben büszke vagyok az önállóságomra, hát persze, tehát nyilván megcsinálom gyorsan, de hogy valahol mégis nem adok elég teret arra, hogy a férfi legyen. És hogy hol tudom ezt jól elfogni, elcsípni, megfogni, és amit magam számára így ki tudtam hozni ebből, hogy hogyha férfi gyengének látom, akkor van bennem ítélkezés. És ahogy láttam a sok férfit gyengének is, és láttam a küzdésüket is, meg az erejüket is, így sokkal nagyobb empátia lett bennem a gyengébb oldaluk iránt is. És közben meg azért nyilván szeretnénk, hogyha az erősebb oldalukat látnánk többet, de hogy mind a kettő ott van. És nagyobb empátia született bennem. Bocsánat, egy nagyon apró kis, ahogy kimondtad, hogy a gyengébb oldaluk, és a gyengébb oldalukról az jutott eszembe, hogy az egy cuki gyermeki oldal egyébként. Ugyanis én úgy jöttem el például, hogy pakoltamtuk be a bőröngyeimet, ezek a
néhány szép Tarzan kinézetű fiúcska, nem ezzel akarok reklámot csinálni az amának, de csak ugyan, azok, de a következő percben bébi egeret mentettek, és itatták vízzel. Így leültem, és néztem. Mentik a bébi egeret. És akkor például már egy kemény szívű nősténynek találtam magamat, mert azt éreztem, hogy gyerekek kisegérnek reszeltek, muszáj lesz fölnőni, fiúk, kisegér, kampec, nincs anyukája. Hiába itatgatjuk. De mégis édesek voltak. És bele tudtam abba a pillanatban ott veszni, hogy igen, hogy az ő gyengeségük az idézőjelben gyengeség. Ami nekünk egy előny, hogy jaj, hát olyan érző. Náluk csak az egérke miatt úgy ítéljük meg, hogy jaj, hát ne ők, ez itt az ovi. Pedig nem. Szóval érdekes dolog ez a gyengeség is. Úgy, ahogy a mi erőnk is érdekes dolog. Milyen szépen mondtad, hogy sírtunk. Igen. Ugye a női-férfi energiát kérdezed nagyjából, is igyekszünk válaszolni. Én a saját részemről tudok még ezzel kapcsolatban egy dolgot, hogy azt gondolom, hogy mire 20 évesek leszünk, vagy én mire 20 éves lettem, 21-2-3 éves, egész életemben kerestem, hogy ki lesz az a nő, akivel leélem majd az életemet párkapcsolat után. És azt érzem most én, hogy a nők soha nem találkoznak férfi-férfivel, és ez nem azt jelenti, hogy maszkulin, kemény és izmos és kopasz, nem, vagy szakállas éppen, vagy akinek mi a, nem, hanem tényleg a férfi energiával, hogy nem találkozik a férfival, és én férfiként azt mondom, hogy nem találkozom a nővel. És azért úgy nem találkozom a nővel, hogy ott van a nő mindenkibe, ez amit tetszik még, hogy amit tanítunk, hogy nem kell valamit megtanulni, hanem mindenkibe benne van minden, csak nem fér hozzá. És azt mondom, hogy nem találkozik a nő a férfival, hogy rajtam is van 2-3-4 réteg, bemegyek egy párkapcsolatba, és melyik kártyámat húzom elő, és mert megszokott sémáim vannak, tapasztalataim, mit láttam a szüleimtől, 2 kapcsolatomban mi volt, a harmadikra mit hallottam a barátomtól, én abban ne fussak bele, tehát nem találkozom magammal, ő nem találkozik velem, mert kártyázom, és a nőben jó volt látni, hogy ugyanígy játszatok ti is, ugyanígy vannak tapasztalások, ugyanúgy van a lelketek, ugyanúgy van 3, 4, 5, 6, 16 réteg előttetek is, és nem tudjátok magatokat úgy bele, nem ti, a nők nem tudják úgy bele, tehát én is ez volt, hogy legjobban tudok találkozni, és lezárnám, én Gáborral nagyon sokat beszélgettem, nekem nagyon tetszik a szabad akarat kérdése, és azt mondta Gábor, hogy neki tetszik ez a szabad akarat kérdés, az a probléma, hogy nem tudod, mit akarsz, még nem férsz hozzá saját magadhoz. És én a táborban ezt éreztem, hogy tehát kimentem a táborba, de hogy elinduljak befelé, lebontottam ezeket a hagymahéjakat. Jó volt találkozni a női lebontott hagymahéjakkal, ezt a 2 energiát megéreztem, a magamét és a másikét is. Így tudok visszamenni a világban, és én magam egy ilyen tisztább mag tudok lenni ilyen szempontból. És itt már ugye jobban felismerem magamat, a másikat, tudok neki segíteni, de egy eszméletlenül jó megélés volt így a férfi-női energiára. Nekem ez jutott eszembe, hogy ilyesmi. Hát ahogy kihallom a mondandóitokból, akkor lehet úgy fogalmazni, hogy férfinak és nőnek egyaránt ebben a térben ugye ezek az állarcok, a maszkok és a hagymahéjak a saját választásokán egy picit most félre lettek téve, és nyersen és egyszerűen tudod találkozni, hogy te most így megfogalmaztad a férfi és a nő a saját valóságában, ahol talán kevésbé, vagy adott esetben egy folyamatban egyáltalán nem maszkolja azt, ami benne jelen van, vagy följön, vagy ahogy te is mondtad, akár meglepetésszerűen. És nagyon izgalmasnak tartom azt, amit behoztál, hogy a bébi kisegeret itatták a férfiak, hogy ebből számomra az jön, hogy egy-egy ilyen eseménynél tényleg nem tudhatjuk azt, hogy mi az, ami elindít bennünk valamit. Tehát, hogy gondolom, ez nem egy gyakorlat volt, hogy bébi egeret kell itatni a férfiaknak, hanem az csak úgy közben így by the way történt. Tehát előfordult, hogy egy étkezés közben, egy beszélgetés közben, akár amíg az ember egy picit magán átengedi, integrálja ezeket a dolgokat egy csendes órában, jöhetnek olyan dolgok, amik aztán akár egy meghatározó élményé válnak, és hogy ennek örülök, hogy behoztátok, talán te is mondtad, Viktor, és ez a nézőink felé is szól, hogy tényleg nem kell megijedni, hanem bárkinek ez a lehetőség nyitva van. Szóval, hogy én azt gondolom, hogy ide elég az, hogy az emberben ott van a kellő kíváncsiság, ott van az a fajta szándék, hogy szeretnék valamire jobban rálátni, van egy kis bátorság is, hogy rendben van, akkor szembenézek azzal, ami bennem zajlik. És egy picit talán arról beszéltek még, kérlek, hogy ugye ti már korábban is az életetekben vettetek részt különböző önismereti tréningeken, folyamatokon, és most csak tényleg a laikus énem kérdezi, hogy mennyiben volt ez most
más, mint akár az eddig általatok tapasztalt hasonlóképpen akár egy elvonulás, akár egy bármilyen belső munka, ami mondjuk keretek között zajlott, vagy akár csoportosan is. Tehát, hogy mi az, amit meg tudtok fogni, ami tényleg ebben a Women hétvégében abszolút másként jött le nektek? Hát akkor kezdem én, mert én ezen gondolkodtam sokat, hogy mitől tetszett ilyen nagyon. Én az ICD-re nagy ICD fan vagyok, Integrative Core Dynamic, mert azt mondtam, hogy olyanok vagyunk, mint az amerikai hadseregben a zöld sapkások. Megyünk. Feladat van, megcsináljuk. Tehát ott az a tematika, megtapasztaljuk, majd aztán egyszer csak hozzájön az elmélet. Mert a megtapasztalást nem lehet kiadni. Gondoltam, hogy ezt a szintet már nem lehet növelni. Tök jó. Ez egy kis vaddisznó tempó, én ezt nagyon szeretem. Majd megérkezett ide Vince, aki ugyanúgy nagyon biztonságos teret tartott, mert ezt azért lássuk be, a személye, ugyanígy a Gábornak az alázatos szolgálata, a Viktornak az alázatos szolgálata, tehát ez így ilyen puzzle-okból áll össze a közeltökéletese, és olyan folyamatban találtam benne magam, ami használt családállítás, amennyire én meg tudtam állapítani. És lehet, hogy ti még tudtok hozzá mondani számtalant. Családállítás, pszichodráma, egy ilyen testorientált terápiás folyamat, mi volt még benne? Igenis, sámán ritus, és ezt valami olyan otthonossággal kombinálta a Vince, amitől néha azt éreztem, hogy lobog a szemem, mint a csigának. Tehát, hogy ez egy ilyen nagyon átalakító, átmosó, ez úgy lehozott minket idézőjelben a földre, úgy bele a saját, tehát élkezünk a kis saját valóságunkkal, amiről érezzük, hogy nem kerek. És akkor, amikor úgy megyünk tovább, hogy abban a valóságban már jól érzem magam, akkor valószínűleg sokkal inkább abban a valóságban vagyunk, ami a racionalitáshoz is közelebb áll. Tehát jól hallom ki a szavaidból, egy kicsit olyan lágyan praktikus volt a dolog. Nem lágyan praktikus volt. Ezt nagyon rosszul vallottad ki. Ez ilyen cunami-szerűen megtisztító volt. És sok módszert használva, viszont nagyon, nagyon otthonosan. Akkor otthonos, bocsánat. Igen, tehát semmi. Az otthonosság a Vince-nél volt. Igen, nekünk ez nem adott otthonos érzést. Mi csak haladtunk a folyamattal. A Vince-ről sokszor esik, és Keráról is. Nézőinknek mondom, hogy itt majd fönt megtaláljátok a kis ablakban az előző podcastnak a felvételét, ahol az említett párossal, Vince és Kerennel egy kicsit mélyebben megismerkedhet az, aki még esetleg ezt nem látta, hogy kikről van szó, érdemes mindenképpen azt is megnézni. Szóval, hogy akkor ez azért egy cunami, tehát, hogy amit eddig tapasztaltához képest azért lehet mondani, hogy egy nagyon más erős élményt hozott. Erős. Azt gondolom, hogy azt mindenképpen, hogy erős. Neked erre miben volt Én ez az más? otthonosságban kapcsolódnék bele. Nekem ez volt a szavam, még mielőtt a Móni mondta volna, úgyhogy tök jó, hogy itt összeér. Nekem nagyon otthonos volt. Egyrészt az, hogy a természetben volt. Az, hogy magyar anyanyelv. Én ilyeneket mindig külföldön tapasztaltam, Amerikában, itt-ott. És hogy az anyanyelvemen is tudtam kapcsolódni, bár ők ugye külföldiek angolul, nekem az se gond, de hogy a kettő így együtt volt. Nagyon otthonos volt az is, ahogy a Karen a női kört megalapozta, azzal, hogy kitette, hogy ő sem tökéletes, hogy ő is fog hibákat csinálni. Bennem ugye van ez a tökéletességmánia, amikor én vezetek kört, és hogy mennyire egyszerű volt, hogy azt letette az elején, hogy figyeljetek, biztos, hogy találtok bennem is kivetni valót, ha bármi zavar, megbeszéljük, ezt és ezt tudom, ezt és ezt nem. Tök normális volt, és így ott le is olvadtak rögtön az elvárásaim, és ez nagyon-nagyon finom volt. A Vince-ben pedig azt szerettem, hogy egy megdolgozott férfi. Tehát ott van az erejében, ott van az érzékenysége, néhol tud nagyon erőteljes, fierce lenni, és máskor meg látod a szemén, hogy ő is elérzékenyül. Tehát, hogy egy igazi ember módjára volt ott jelen, aki tényleg egy
gerincébe állva tudta tartani a folyamatot, és nagyon nyilván az ember terapeuta szemmel is figyeli, hogy miért pont azokat a folyamatokat hozta be, mert ugye mindenkire nem jutott idő. És hogy annyira jól megtalálta azt, ahol már mozdult valami. Tehát ahol már tényleg látszott a szándékon, hogy ez az ember akar vele dolgozni, és lehet vele áttörést elérni. És olyan szépen válogatta ki, és húzta be azokat az embereket, akikkel tényleg érdemes volt dolgozni, mert már ott tartottak, hogy készek voltak rá. És annyira finoman, tehát ez az erő és a gyengétség közös megtartása volt ott. Úgyhogy ezért volt nekem otthonos. Meg hát nyilván egy csodaszép helyen voltunk, Mezitláb a fűben, a tóparton, tehát azért az is hozzáadott az élményhez. Mindenképpen, és ahogy fogalmaztatok itt mind a ketten, és jó hallani tőletek, akik foglalkoztok magatokkal már jó ideje. Ugye ezen a szűrőn ez a dolog, ha jól értem már, mint hogy a Woman hétvégén állatok átment. Tehát, hogy aki tényleg első nekirugaszkodásra próbálkozik, mondhatjuk, hogy egy hiperbiztonságos térben és nagyon nagy odafigyelés, és nagyon nagy szakmai alázat és professzionalizmus mellett tudja megélni ezeket a pillanatokat. Illetve, ahogy most Erika említetted, az nagyon megragadott, hogy aki már ilyen billenési ponton van, aki egy picit megvan a bátorság, hogy magában elmélyedjen, hogy mindenkinek a folyamata ad a másik félnek is, és nem csak a nők a férfiaknak, és a férfiak a nőknek, hanem akár a nőknek, a férfiak a férfiaknak. Viktor, hozzád fordulnék, mert ugye te több amatáborban vettél részt, volt gondolom más is az életedben ezen kívül, amilyen önismereti témájú elvonulás akár, hogy neked mi volt ebben most nagyon más, mint az eddigi tapasztalásaid? Visszautalnék az előzőekre. Nekem lágy volt férfiként, ahhoz képest, hogy milyen egy férfi tábor. Ahhoz képest lágy volt. Ott több a harcos, több a warrior. Itt volt király, de több volt a szerető és a varázsló. Tehát, hogy az más energiák voltak, tehát lágy volt. Erősnek erős volt, mindenféleképpen volt benne erő, de meg volt a lágyság. És visszacsatolnék, hogy miben volt más. Nem levettük az állarcokat, hanem az állarcok fönt voltak, csak ráláttunk az állarcokra, foglalkoztunk vele, és utána tudtuk lerakni. Utána tettük le, miután ráláttuk, hogy rajtunk van. És az a jó, hogy miután felismertem, hogy milyen állarcaim vannak, utána rájövök, hogy ja, ez eddig is rajtam volt az állarc, és most már tudok élni egy olyan életet, hogy mikor veszem ezt le magamról, vagy már nem rakom föl magam soha többet. És ezt csak nők jelenlétében tudom megoldani. Tehát ugyanarra példára tudok visszamenni, hogy tehát víz nélkül nem fogsz megtanulni úszni. Bicikli nélkül nem tudsz megtanulni biciklizni. És az életünket társas lényként éljük, és csak a táborban az volt más, nem volt más, hanem ez, tehát miben másabb egy alma egy hústól, más. Tehát ezt csak a táborban tudja az ember megtapasztalni, amikor nők és férfiak együtt dolgoznak, csak ott tudsz ezen dolgozni. Mi férfiak egymás között nem tudunk, mert elő se jönnek olyan dinamikák, elő se jönnek olyan gondolatok, állarcok, minták, nem jönnek elő ilyen szempontból. Úgyhogy nekem ezt adta igazából. És annyi van még, hogy nem is tudom, hogy hogyan lesz a következő megoldva, mert hogy lesz még, de hogy mindenki, aki ott volt, szerintem biztos, hogy jönni akar. Nem kérdés. Van még hely, szerintem beférni. Meg is verekszünk a helyen, simán. Úgyhogy idejekorán a következő. Akkor a nézőknek mondom, hogy már most készítsék az újukat. A www.olmelaria.com weboldalon lesz meghirdetve. Még mi se tudjuk, hogy pontosan mikor, de sasoljátok, kövessétek, és azt a YouTube csatornát is kedveljétek és kövessétek, hiszen itt is fogunk róla majd hírt adni. Úgyhogy akkor neki lehet ugrani egymásnak, hogy ki foglalja hamarabb a helyeket. Igen. És azért eddig vágáltunk a mélységekbe, meg a nehézségekbe, de azért ne felejtsük el, hogy este a tűz körüli zenélés, táncolás, fun része is ott volt, ugye volt egy csomó hangszer, vittünk, aki valamilyen hangszeren játszik, az bedobta magát, aki nem játszik, az elkezdett játszani, tehát hogy ilyen nagyon-nagyon jó lazulások is voltak este. Tehát ugyanakkor egy remek közösségi élmény is együtt. Abszolút, igen, tehát igen. itt nem érvény, azért nem maradt itt meg az a itt akkor a nők, ott a férfiak, egyáltalán nem. Tehát tényleg talán a fiúknak voltunk mi határsértők, ők birtokolták eddig ezt a helyszínt egy teljesen más módon, és akkor mi jöttünk ott, ahogy egy nőhöz illik, és randalíroztunk. De aztán... Imádtuk. Igen, de mi meg szerettünk titeket, néztünk, mit csináltok. Otthonná vált.
Én ha visszautalhatok egyébként egy ilyenre, hogy nagyon jó volt ez a feltöltés női-férfi együtt, a táncra, amit egyébként ugye volt szerencsénk ugye a te vezetésedben ugye ezt megnézni. Tehát volt egy ilyen táncos gyakorlat, nem a tánc része a lényeg, hanem az, hogy mozog a testem, mit érzek belül, és hogyan mozgatom az adott tanácsokra, utasításokra, folyamatra, hogy csak egy gondolat, hogy lementem eddig bulizni, és próbált az ember táncolni, vagy próbálta azért, hogy jól érezze magát. Ugye a tánc az régóta tudjuk, ugye ősi gyógymód egyébként, ugye egy csomó mindenre, szervrendszerekre, lélekre, maga a tánc, a kimozgatás, egy nagyon jó dolog. De valahogy soha nem tudta az ember úgy elengedni magát. Na, ott vannak állarcok, amikor lemész a buliba. Másik férfival szemben, másik nővel szemben, mit, hogyan, mennyire kapcsolódsz magadhoz. Ugye az a probléma, hogy lemész valóvá magadért, de nem is vagy magaddal. De ott, és nekem ez egy ilyen tapasztalás volt, hogy minden ilyen szórakozó helyen 20 éven keresztül ugye kellett egy kis alkohol, hogy adott esetben az ember bizonyos dolgot mondjuk le tudja lazítani, és akkor még egy pici, hogy még lazább, hogy végre hozzáférjek ahhoz, ami bennem jó, csak utána meg túl sok az alkoholt, meg már nem férek hozzá. És ott, tehát olyan élmény volt megmozgatni a szervezetemet, a testemet, hogy mi az, amit kíván, mi az, olyan örömforrás volt az, hogy tehettem, mozoghattam zenére úgy, ahogy, olyan feltöltődés volt, és feltöltődésre csatolok vissza, amit még soha életemben nem éltem meg egyetlen egy buliba se, vagy szórakozó hely, ugye szórakozás. Tehát olyan fun élmény volt, olyan szórakozás, olyan feltöltődés, olyan gyógyító rész volt egy ilyen mini session a hétvégében, nem is mini, de hogy egy ilyen session, hogy eszméletlenül jó élmény volt. Volt feltöltődés bőven. És ugye Viktor sokszor mondta ezt, hogy levette a maszkot, hogy nekem ugye, ahogy emlegettem, az én mentorom, barátnőm igazából, már elmondhatom, hogy barátnőm, ő mindig azt mondta, hogy amire képes vagy itt a térben, arra utána képes vagy kint is. És miután megtapasztalja az ember, hogy ebben a térben se történik semmi, ha megmutatom a legelesettebb, legárvacsigább részemet, azt, ahol taknyom nyálam egybefolyik esetleg, és szégyellem, vagy éget a szégyen, semmi nem történik, viszont olyan mérhetetlenül gyógyító, hogy akkor is elfogadnak. Kénytelen vagyok rácsatolni, nagyon igazad van, és tényleg a néző kedvéért, és az ő érdekében, hogy az egyik legfontosabb üzenete röviden, hogy minden, amire szükséged van, ott van belül. És amit a térben hozzáférsz, megtapasztalod, átéled, együtt adjuk egymásnak, magadnak megadod azt, amit kell, és kint a táboron kívül ezt fogod tudni élni, használni, lesz rá képességed. Én egész életemben ugye az önfejlesztésben voltam, ugye a karate, tényleg ugye vállalkozó vagyok, 15 éve autodidakta módon mindenben képzem magamat, és mindig az volt a gondolat, hogy itt vagyok, és el kell jussak idáig, és még mit kell megtanuljak, hogy értékesebb legyek, hogy nagyobb értéket képviseljek a világba, és minden bennem van. Bennem van a férfi, bennem van a szerető, bennem van. Én például elég szétszórt vagyok, és néha tudok lustulni, és akkor mit kell megtanuljak ahhoz, hogy kicsit rendszeresebb legyek, és nem csak hozzá kell férjek ahhoz a részemhez, amiben fölállok, és azt csinálom akkor, amikor kell, és a legapróbb dolgoktól a nagy dolgokig ez tud működni ebben a táborban, és csak ebben a térben tapasztaltam ezt meg úgy, hogy 40 éves vagyok, és amióta az eszemet tudom, azon vagyok, hogy ma jobb legyek, mint tegnap voltam. És mégis itt ez teljesen más. Ez egy kulcs szó szerintem, vagy egy kulcs motivum talán, hogy nem tanulunk ilyenkor semmit, hanem hogy hozzáférünk és felfedezünk és megismerünk önmagukból dolgokat, és egyúttal abban, hogy partner a férfi és a nő egymással ebben a térben. Ráláthatunk arra, hogy ha jól értem, vagy jól hallom azt, amit mondatok, hogy az a természetesség, ahogy én létezem, mint férfi vagy mint nő, az hogy hat a másik emberre, akkor, hogyha egy szerencsés helyzetben egyikünkön sincsenek rajta ezek a maszkok, vagy ahogy te fogalmaztál, ott vannak, de rájuk látok, hogy a való életben ez hogyan, és mi módon tudja segíteni a kapcsolatokat, a barátságokat, a családi kötődéseket és egyebeket. És igazából részben már el is kezdtetek válaszolni a záró kérdésre, hogy mi az, amit ebből a hétvégéből a leginkább magatokkal fogtok vinni a következő időszakra nézve. Tehát ahogy fogalmaztatok ti is, hogy azért itt nem csak, egyrészt ez nem csak játék és mese, ahogy a mesében is mondják a hupikék-törpikékben, de ugyanakkor mégis egy marha jó és nagyon izgalmas közösségi program, tele olyan dolgokkal, amit most mondtatok, amik igazából pusztán azzal, hogy mélyre megyek magamnak, felismeréseim tudnak születni, ezzel nem megtanulok valamit, hanem gyakorlatilag a való életben abszolút a hétköznapi módon kamatoztatható, hozzáférhető,
hát mondjuk azt, hogy nézőpontot kapok magamról, hogyha ezt lehet így fogalmazni, hogy mi az, amit ti magatokkal kapcsolatban el tudtatok vinni erről a 3 napról? Most kapcsolódva a kérdésedhez is, meg az előtte elhangzottakhoz is, és még a Vince korábbi podcastjához is, amit mondta, hogy az issues in the tissues. Igen. Ez ugye angolul még vicces is, magyarul meg annyi, hogy tényleg a testedben van minden, a szöveteidben van eltárolva az összes élményed, és ezt akár ilyen terapeutikus megoldásokkal, akár a tánccal ki lehet mozgatni, játékosan kísérletezve, tehát hogy egyszerűen csak kísérletezünk, és élvezzük, és megengedjük, és beleengedjük magunkat. Úgy kapcsolódunk, hogy igen, ebben benne van a kockázat, hogy tetszik, vagy nem tetszik a másiknak, ugyan már. Tehát, hogy játékosan lehet ezzel előrébb jutni, és hogy én ezt folytatom. Akár magam számára is résztvevőként, biztos, hogy szeretnék ott lenni legközelebb. Meg hát például ez a lehetőség, hogy itt tarthattam egy táncot, és hogy ezt ennyire jól vették azok a férfiak, akik nem szoktak táncolni. Az is nekem egy nagyon jó, hát csinál tovább, persze. Jó ez. Én tudom, hogy jó ez, de hogy amikor látom másokon, hogy nekik is jó, az ad egy ilyen töltést folyamatosan, hogy ezzel haladjunk tovább. Szóval akkor a játékosságot a magad folyamatában igen, tudod. meg azt a nyitottságot, hogy lehet kísérletezni, amivel a Mónival kapcsolódok, hogy lehet, hogy szégyellek egy-két dolgot, lehet, hogy nem feltétlenül mutatnám meg egy munkahelyi közegben, ahol azért vannak állarcok, de hogy itt lehet, mert hogy mindenki adja magát, ahogy van. Köszönöm. És aztán le is épülnek ezek fokozatosan az egyéb közegekben is, és a táncnál is ez a lényeg, hogy amit a tánctéren megtapasztalunk, azt a kísérletező kedvet és játékosságot az életben is ugyanúgy ki tudjuk vinni a mindennapokban. Ez egy fontos tanulság a hétköznapokhoz szerintem, amit most mondtál, vagy felismerés, hogy tényleg néha egy kicsit túlságosan komolyan veszi az ember az életet, és lehet ez egy fán, egy játékos dolog is időszakosan, vagy adott helyzetekben. Móni? Érdekes, hogy én is valamit a vidámságból viszek el, mert én nagyon szeretek röhögni. Tehát én nagyon szeretek röhögni. Én képes vagyok ezért szórakoztatni magam. Látom a helyzetek fonákját. És azt kellett, hogy észrevegyem, hogy ez is olyan vicces, hogy 40 pluszos férfiakról azt mondom, hogy srácok, mert hogy ők fiatalabbak, mint én. Hogy a srácoknak az a nagyon cuki, gyermeki mi voltjuk. Tehát, hogy az egy nagyon vidám, kedves dolog. De ugyanígy nagyon, nagyon jó megtapasztalás a Vince szeméről, az a jóságos, nyugodt erő. A Gábor szemében az a céltudatos, de szolgáló erő. Tehát, hogy ez tényleg ad valami olyan biztonságot, amiben az ember viháncolhat időnként. Már pedig viháncolni jó, tehát nézzük meg a gyerekeket, majd meg vesznek azért, hogy önfeledten röhöghessenek, és azt gondolom, hogy ez nekünk nagyon-nagyon hiányzik. Tehát nekem például nehéz a Karennek azt a nagyon nőies, puha energetikáját venni, de el kellett, hogy ismerjem, hogy erre a depi magyar lélekre ez is ráfér. Tehát én ilyen nagyon vegyes dolgokat viszek el, de az egészet mégis ilyen derűsen. Valami fajta derűt viszek el. Derűt. Igen. De jó ezt hallani. Igen. De jó, köszönöm, Móni. Viktor? Mit viszek magammal? A reményt viszem magammal. Hogy ott van a nő, hogy látom a nőt, a szépet, a jót, az erőset, azt, aki tud szeretni, azt, akiben meg lehet bízni, aki tud bízni, aki tud törődni. Tehát azt a fajta női energiát, ami a legszebb igazi női eszencia ebben a világban. És én ezt a reményt viszem el, hogy ez van. És ugye nyilván ezzel a sérüléssel érkeztem, ezzel a negatív tapasztalattal érkeztem, és én ezt viszem el magamból, hogy megtapasztaltam azt, hogy de jó, hogy vannak ilyen nők, és ez egy gyógyító dolog volt, és fel fogom ismerni majd, hogyha fog jönni, de hogy ez van, és ez jó. Tehát nem olyan szürke a világ egyébként, mint amilyen tapasztalataink vannak néha, hanem ezt.
És visszatérve a derűre, a gyerekem most egy játszótérre játszik egy hölgyel, aki vigyáz rá, és hogy a gyerekemnek is nézték, hogy milyen játszótérre menjenek előtt, hogy melyik a szebb, meg nagyobb, meg milyen vár van. Tök mindegy. A gyerekem hozzáfér a fánhoz. Tehát 2 falevél, meg egy kavicsal kell játszani, ő hozzáfér a derűhöz. És én már, magamról beszélve, 40 éves koromra vagdostam le magamról azokat a részeket, hogy nem félek hozzá a derűhöz, vagy a felhőtlen. És most a remény, és ez a derű, és ez a jó érzés, ezzel a légzéssel, én ezt viszem el magamba, ezt a gyógyulást. Hát szuper hallani ezt, és ahogy ti fogalmaztatok, bocsánat, csak ha idézhetlek vissza titeket, hogy erős nőként, önálló nőként a derűt, a vidámságot, a könnyedséget kivinni ebből a hétvégéből szerintem egy kiváló dolog. Meg ha jól hallottam ki, amit mondtatok, hölgyek, hogy talán egy picit akkor az a részletek, ami megengedőbb, vagy hogy ha szabad így fogalmazni, ahol teret tudtok nyitni annak, hogy a férfi energia meg tudjon benne jelenni a saját életetekben, ha jól hallottam ki bizonyos értelemben ezeket a dolgokat. Ez talán lehetett egy újdonság, és szerintem a másik nemnek is, hogyha Viktor, te is ugye reményt hoztad be, tehát hogy egy picit talán te is másként tekintesz a nőre, vagy a nőnek a szerepére a te életedben, ha jól értettem azt, amit mondtál. És talán ez is a célja ennek az egésznek, hogy férfiak és nők közelebb tudjanak egymáshoz kerülni, hogy talán picit a hétköznapjainkban máshogy lássuk meg a saját életünkben a férfiak és a nők közötti kapcsolódást. Legyen szó mondom akár családról, párkapcsolatról, hiszen ez nem csak a párkapcsolat, sőt nagyon nem csak a párkapcsolatról szól, viszont ott is lehet kamatoztatni. Igen. Úgy gondolom. Hát én nagyon-nagyon hálás vagyok nektek, hogy ilyen mélységeiben megosztottátok azt, hogy mit éltetek meg ebben a 3-4 napban, és Vera sárga irítség engem is, hogy nem lehettem ott, de idejében ugye? Majd próbálok valamilyen protekciót szerezni, hogy időben tudjak róla, hogy mikor lesz a következő. És még tényleg egy utolsó ilyen pár záró gondolatra hívnálak titeket a nézőink kedvéért, akik velünk tartanak, és innen is hála és köszönet nekik, hogy feléjük mi az, amit ti szívesen mondanátok egy-két mondatban, hogy mi az, amit ők vigyenek magukkal, akár ebből a podcast műsorból, akár abból, amit ti megéltetek ezzel kapcsolatban. Ez hálásan köszönjük, hogyha van ilyen gondolatotok. Hát ha végighallgatták eddig, akkor biztos már valamit megfogtak maguknak. Úgyhogy nehéz most erre szavakat találni. Ki vegye ki magának azt, ami neki éppen neki akkor jó. Én azt tudnám mondani, hogy ez jutott eszembe, miközben még itt beszéltük ezt a záró részt, hogy bizonyos szint felett nem mész bizonyos szint alá. És igenis vannak az életben olyan dolgok, amik megtörténnek, és utána nem vagy ugyanaz az ember. Mintha van egy várat, beraksz 2 téglát, és az ott van. És azért jöjjenek ebbe a táborba, mindegy, hogy fel vannak rá, nem tudsz felkészülni rá. Tehát nincs ilyen, hogy felkészül. És hát ugye életünk végéig dolgozunk magunkon jó esetben, és nem magunk ellen, reméljük. Vagy hát mi nem, de hogy vagy valaki maga ellen. De hogy mi dolgozunk magunkon, életünk, és soha nem leszünk kész, soha nem leszünk felkészülve. Tehát felkészültségérzés nélkül jöjjön el, mert jó helyen van, biztonságban van, a módszer működik, és meg fogja kapni azokat a sziklákat, meg fogja kapni azokat a köveket, építőköveket, téglákat, amivel bizonyos szint felé fogja emelni magát, és utána egy bizonyos szint alá soha nem fog menni. Ezt tudnám mondani. Köszönöm szépen, Viktor. Nekem talán csak tényleg annyi jut eszembe, hogy úgy, ahogy ott a táboron kívül életben is, tehát amennyire tud, legyen önmaga. Tehát, hogy igazából nem kockáztat semmit. És elsősorban emberi minőségben találkozzunk, és úgy magától megtörténik, hogy ez másodszorban férfi és nő. De az elsősorban valahogy emberi minőségben. Tehát, hogy igen, nekem talán ez ebből a legfontosabb. Ezt mindig is éreztem régen is, de ez úgy valahogy most úgy nagyon kézzelfoghatóvá vált nekem. Ez azt gondolom, hogy egy szép végszó, hogy emberi minőségben találkozzanak a nők és a férfiak. Keskeny Móni, Fekete Erika, Willi Viktor. Hálásan köszönjük a nézőink nevében, és hogy mindezt megosztottátok velünk. Nézőinket pedig arra hívom, hogy a www.olmeleria.com weboldalról tájékozódjatok minél többet, hogy milyen programok várhatók, és hasonló élményekkel gazdagodhattok. Akár egy férfi táborról legyen szó, akár egy férfi-női közös táborról, illetve indulnak férfi körök, indulnak nyílt körök az ősz folyamán. Erről itt a weboldalon, illetve a Facebook csatornánkon is kaphattok tájékoztatást. Iratkozzatok fel kérlek a csatornánkra, jelöljétek be az értesítést, ez nekünk segít, hogy minél több
társunkhoz, érdeklődőhöz eljussanak ezek a videók, és minél szélesebb nyilvánosságot kapjon Magyarországon a férfi munka és a férfi-női közös munka is. Még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok velünk. Mi is A köszönjük. nézőknek pedig azt, hogy velünk voltak ebben az 1 órában, és akkor további jó felfedezést kívánok mindenkinek, és remélem találkozunk hamarosan egy újabb programon veletek. Köszönöm szépen, sziasztok! Mi is biztos. köszönjük. Köszönjük. Szia. Sziasztok! Köszönjük.